Így bármin át tudok menni, mint Giga. Tudok sarkupatot rakni, pont olyat, mint Markos. És kicsinosítom, ahogy ügyítené. És persze, zenét is hallgatok, szokumódra. Ez az! Kezdjük a kerékcserét! Mindenki csak ötleteiért lelkes. Az érdekel, hogy milyen lehet nekünk. Engem az izgat, hogy neki milyen. Na de miért ne tudhatnám meg? Töröld le. Hogy kellett törölni? Én Markos kerekeit kérem. Ó, Magas húzzad. erős és jóképű. Totál menő. De ügyes vagy. Én is Markos kerekeit akarom kipróbálni. Azzal rajzoljál. Elég népszerűek az abroncsaim. Én csak kerekeim kérem. Mind a 10! Így ilyen szokukerekeire pattanok fel, mert